Ismét migráns bandák csaptak össze a vajdasági Horgoson. A magyar határtól 5 kilométerre fekvő településen az éjszaka gépfegyverrel lőtték egymást a bevándorlók. A leszámolásban többen is megsérültek. A szerb-magyar határ mellett egyre több illegális bevándorló tartózkodik, akik egyre agresszívebbek, ezt a magyar határvadászok is érzik. Naponta ugyanis több százan próbálnak meg bejutni Magyarország területére. És az esettel kapcsolatban Pásztor Bálint, a Vajdasági Magyar Szövetség frakcióvezetője azt mondta, hogy utoljára a törökök és a tatárok végeztek olyan tevékenységet az ország területén, mint most a migránsok. Vendégem Bakondi György, a miniszterelnök belbiztonsági főtanácsadója. Jó estét kívánok! Jó estét! Egyetért ezekkel a szavakkal, amit most a migránsok végeznek, utoljára a törökök és a tatárok végeztek? Hát ezt nem tudom megítélni, mert ehhez több információra lenne szükségem, hogy mit csináltak a törökök meg a tatárok, tehát amit történelemből tanultunk, az hát elég lesújtó. Az biztos, hogy ha most csak a legutóbbi eseményeket vizsgáljuk, ezt a Horgoson bekövetkezett fegyveres összetűzést és nyilvános fegyveres csoportok randalírozását, ez eléggé példátlannak tűnik. Tehát, hogy géppisztolyos csoportok békeidőben lakott területen fel alá masírozzanak, sőt, tűzharcot folytassanak egymással, ennek most az egyik sebesültjét megtalálták, belőttek egy szemét, az valóban példátlan és kétségtelen, hogy a belső biztonságnak egy súlyos sérelme. Úgy látom, hogy a helyszínen van a szerb belügyminiszter is, és komoly rendőri erők érkeztek a térségben, és eddig mintegy 600 ott tartózkodó illegális miglást elszállítottak. Nyilván nyomoznak és vizsgálatot folytatnak, hogy tulajdonképpen mi történt, honnan lettek ezek a fegyverek, és mi történt, ki kire lőtt és miért. Az azonban biztos, hogy ezek az események, amelyek csak most Horgoson történtek, vagy egy pár nappal ezelőtt, amikor az autópályán nyitott tüzet a rendőrökre egy ugyancsak embercsempészéssel foglalkozó bűnöző, ez kétségtelen, hogy kizárja annak a lehetőségét, hogy ezt a szituációt bárki, aki józanul gondolkodik, ezt valami fajta menekültek segítésének, vagy menekült helyzetnek tekint. Mi következik ebből, mi várható ön szerint? Hiszen egyre rosszabb a helyzet, és azért a rendőrség, meg a határvédelem is egyre nehezebben birkózik meg ezzel. Ugye a magyar határ Európában egyedülálló módon egy kettős nyomásnak van kitéve, hogy az ukrán határon egyrészt van egy háborús szituáció túloldalon, amelyik miatt a határbiztosítási feladatokat kell, hogy a magyar honvédség ellásson, de másrészt több mint 1 millió bevándorló vagy menekült érkezett eddig Magyarországra, Ukrajnából és van, hogy Románián keresztül, vagyis ez a helyzet egy óriási erőfeszítést igényel, ennek a fogadása és ennek a biztonságos fenntartása. A déli határunkon pedig ilyen események történnek, ön azt mondta, hogy néhány száz, inkább közelebb van ez a napi 1000-hez egyébként különben, akiket a határon feltartóztatnak, vagy elfognak, vagy visszakísérnek. Jelen pillanatban is teljesítenek szolgáltat a határon szlovák, cseh és osztrák, sőt török rendőri erők is, és most épp a miniszterelnök úr a V4-ek folytatott tárgyás után sajtótájékoztatón is említette, és a többi résztvevő miniszterelnök is említették, hogy segítséget fognak nyújtani Magyarországnak a határ biztonságos őrizetében, mert a külső Európai Unió külső határának a védelme ez elsőrangú biztonsági kérdés. Ez 2015 óta mondja a magyar kormány, most azonban legalábbis nemzeti keretek között a V4-ek, illetve korábban az osztrákok, magyar-szerb tárgyalások eredményeképpen új minőségű határozati megközelítés. És ez mit jelent az új minőségű, viszont naponta több mint 600 ember próbál áttörni? Ez azt jelenti, hogy ahogy erről a budapesti, majd a belgrádi tárgyalásokon is a miniszterelnök, a vezetők beszéltek, majd sor kerül egy bécsi fordulóra is, hogy rendőri erőket alkalmaznánk a Szerbia Észak-Macedón határán, tehát a magyar határtól, egyáltalán az Európai Unió külső határától minél távolabb próbáljuk majd feltartóztatni a migránsokat. Ez Szerbiának is érdeke, hiszen láthatóan a belső biztonságát rendkívül komoly fenyegetés éri naponta.
de az Európai Uniónak is érdeke, nem véletlen, hogy a miniszterelnök úr ebben a sajtó nyilatkozatában megemlítette, hogy ő a V4-eknél is, a három országnál is fővetette, hogy talán ez közös megoldással, ez a osztrák-magyar-szerb elgondolás továbbfejleszhető lenne, és talán az eddigi Európai Uniós migrációs politikán is a realitások, a mindennapi tények figyelembevételével változtatni lehet. Ön említette a törököket, említette a szerbeket, ott vannak a V4-ek, ott van Ausztria, tehát 6-7 ország igyekszik ennek gátat szabni, és ekközben az Unió tétlenül ül és nézi azt, hogy ez a 6-7 ország küzd ezzel a problémával? Hát azt nem gondolom pillanatnyilag, hogy tétlenül ül, mert ugye olasz partoknál is rendkívül nehéz a szituáció, és a spanyoloknál is gyakori a tömeges illegális határátlépés, erőszakos. Azonban azok a válaszok, amelyeket ők megfogalmaznak, most legutóbb a parlament vitatta meg, de éppen most tárgyalnak erről az unió belügyminiszterei is, egy akciótervet fogalmazott meg az Európai Bizottság, amelyik sajnálatos módon vannak pozitív elemei is, és vannak sajnos szempontunkból a mi meglátásunk, és most már 7 éves tapasztalatunk alapján elhibázott pontok. Milyen elhibázott pontok? Az elhibázott pont a kvótarendszer. A kvótarendszer újra és újra most éppen szolidaritás fedőnévvel jelenik meg az elgondolásokban, vagyis hogy akik érkeznek, azokat ugye fogadni kell, és ha valamelyik országba sokan érkeznek, akkor egy brüsszeli központba megmondanák, hogy melyik már európai országnak. Ciprus is a veszélyhelyzetről beszél, tehát a ciprusi vezetők pontosan, is azt mondják, hogy itt pontosan, azért már nagyon nagy probléma pontosan, van. Pontosan, ugye ezt mondják az olaszok is, tehát más szóval megoldást igényel ez a kérdés, és nem véletlen, hogy például az osztrák kancellár is a legutóbbi belgrádi tárgyaláson világosan fogalmazott, amikor azt mondta, hogy hát nem sikertelen az Európai Uniónak a migrációs elgondolása és politika, és ezen változtatni szükséges. Ezért van jelentősége annak, hogy változott az olasz kormány migrációs politikája, és most éppen a V4-ek nyilvánították ki, hogy az Európai Unió külső határát meg kell őrizni, és hát aztán további elképzelések, hogy majd Tunéziába, Marokkóba, meg Líbiába, Egyiptomba ilyen hotspotokat akar létrehozni az Európai Unió. Ez önmagában ez is egy helyes elgondolás. Kérdés, hogy hogyan lehet ez kivitelezni. És azt hogyan lehet kivitelezni, hogy mondjuk az uniós országok nagykövetségein nyújtsanak be menedékkérelmet? Ugye ezt csinálta a magyar kormány is, és elképesztő ledorongolást kapott Brüsszeltől. Hát, ugye több megoldást kerestünk. Részben ugye először a tranzitzónákba, aztán Belgrádba be lehetett nyújtani, most is be lehet nyújtani ott menekültkérelmet. Én úgy gondolom, hogy ezek a fegyveres, súlyos incidensek, amelyek a határtérségben zajlanak, felfegyverkezett bűnözők által szervezetten érkeznek fiatal férfiak, akiknek semmilyen okmányuk nincs, és nem tudjuk honnan jöttek, és mit. De közben katonai, mint hogy a katonai kiképzést kaptak. Hát ilyen fiatal férfi, némelyik be is vallja, hogy ő korábban a hadseregben harcolt. Egy ilyen helyzetben menekültekről, menekült válságról, szegény menekültekről, akiknek segítséget kell nyújtanunk, össze kell fognunk ebbe a kérdésbe. Ezt azt hiszem, hogy kissé nehezen lehet megmagyarázni, egy kicsit is a tényeket figyelemmel kísérő állampolgároknak. Igen, azért egy gyors utolsó kérdés még a végére. Lát azért fényt az alagút végén? Mert hogy felfestette ezt a képet, nem túl biztató. Brüsszel esetleg tud ezen változtatni? Akar ezen változtatni? Semmilyen okunk nincs az, hogy azt gondoljuk, hogy csökkenni fog az illegális migráció. Épp ezért a V4-ek és az osztrák-szerb-magyar összefogásra is nagy szükség van, és mindent meg fogunk tenni, hogy ezek a példák, amelyekről most itt beszéltünk, ez mi hamarabb az európai döntéshozatal fő sodorvonala számára is érthető módon megfogalmazódjanak, és bízunk abba, hogy az a nyomás, az a negatív következmény sorozat, amelyet látunk 2015 óta, változást fog elérni az Európai Unió migrációs politikájában, miszerint nem kezelni kell az illegális migrációt, hanem meg kell állítani. Bakondi György, köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm.